tolmácsol, vak, süket. Ha kétkednek benned, s bízol magadban, de érted az ő kétkedésüket. Ha várni tudsz, és várni sose fárad, és hazugok kösse hazugat már. Ha gyűlölnek, s gyűlölségtől nem áradsz, s mégsem pakolsz, mint bölcs, kegyes galád. Ha álmodol, s nem zsarnokod az álmod, gondolkodol, s becsülöd a valót, ha a sikert, kudarcot bátran állod, és úgy nézed őket, mint két rongycsalót. Ha elbírod, hogy igazad mindörökre, maszlapgyanánt használják a gazok, s életműved még ott van összetörve, silány anyagból építsék azok. Ha mind, amit csak nyertél, egy halomban, van merted egy kártyára tenni fel, és ha vesztesz, és elkezded újra, nyomban nem is beszélsz a veszteség felől. Ha paskolod izmod, inad a célhoz, és szíved is, mely nem a hajdani, mégis kitartasz, bár mi sem a célod, csak akaratod int kitartani. Ha szólsz a néphez, s tisztesség a vérted, királyokkal jársz, s józan az eszed, ha ellenség, de jó barát se sérthet, s mindenki számol egy kicsit veled. Ha a komor perc 60 pillanatja egy távfutás neked, s te futsz vígan, tiéd a föld, és minden, ami rajta, és ami több, ember leszel, fiam. Kedves szülők, kedves vendégek, kedves kollégák, kedves tanulók! Életünk egy folyamatának természetes belejáróját ünnepeljük most. A lezárulás majd mindenkinél folyamatosan következik be. Mégis az érettségi vizsgák előtt, a nagy próbatétel előtt talán egy pillanatra célszerű megállni, és végig tekinteni eddigi pályafutásunk alakulásán, és talán néhány gondolatot, de csak nagyon érintőlegesen ebben az ünnepélyes percben szólni az előttünk álló feladatokról. Miért van erre a kis összejövetelre véleményem szerint szükség? A mai rohanó életben annyira sajnálatos módon keveset törődünk egymással, keveset találkozunk, és azt hiszem, elmondhatom, hogy a kedves szülők sem látták gyermekeiket ilyen szép csokorban együtt. Többször, azt hiszem, már csak az ballagásnál fogják látni. Éppen ezért szükségünk van erre a rövid kis pihenőre, erre a kis számvetésre, erre a felemelő kis ünnepségre, amikor is fiainkat, lányainkat hivatalosan is felnőtté avatjuk. A közös gondokról azt hiszem nem célszerű most beszélni, nem célszerű pedig lenne mit megbeszélnünk a kedves szülőkkel, az érettségi előtt állókkal közösen, milyen gondok, milyen feladatok várnak ránk az elkövetkező időben, mert lesznek. De hagyjuk ezt a gondsorozatot, és ezt az alkalmat most inkább az öröm számára tartogassuk. Bízunk abban, hogy a nehéz helyzetben is gyermekeink sorsa, és természetesen vele a mi sorsunk is széppé alakul, kedvezőben alakul, és ehhez kívánom a kedves hozzátartozóknak, a tanuló kollégáknak sok örömet, sok sikert. Most pedig felkérem, hogy hivatalosan is tegyük felnőtté negyedikeseinket. A harmadik osztályosok tűzzék fel a szalagot, majd utána a negyedik osztályosok műsorát hallgassuk meg. Nagyon nem, csak éppen kell, illetve.
Tisztelt igazgató úr, tanáraink, kedves szüleink, vendégeink, diáktársaink! 1986. szeptemberében kezdtük tanulmányainkat a Kalocsai első István gimnáziumban, és most pár hónap múlva fejezzük be a Kalocsai Szent István gimnáziumban. Szándékosan mondtam, hogy tanultunk, és nem csak jártunk a gimnáziumi osztályokba, arra a több ezer órára. Úgy érezzük, hogy megalapozott tudással, kellő ismerettel jöttünk 86-ban, ezzel hangsúlyozni szeretném, hogy az általános iskolai tudományunkban lehetett alapozni, és ha voltak is gondjaink, mindezeket sikerült eloszlatni. Nem volt könnyű ez a 4 gimnáziumi év, és azt is meg kell mondani, hogy a java nehezen még előttünk van. Sok minden fontos volt számunkra, de igazán őszintén bevallhatjuk, hogy a legfontosabb a minél jobb tanulmányi eredmény elérése volt. Ha nem is minden órán, ha nem is minden tantárgynál, de örültünk annak, amit megtanultunk, amit eltanultunk. Ha sikerült a matematika dolgozat, ha értettük a közlekedő edények törvényét, ha fel tudtuk fogni a gamma-sugarak lényegét, mindez azt jelentette, hogy megérte. Jó lenne soha el nem felejteni az erős ragozású német főneveket, a lágytevű orosz mellékneveket, az angol szótár igéit, a francia mondatok felfelé ívelő csengését. Ha idegen tájakra, más országokba vezérel sorsunk, rövidebb vagy hosszabb időre, kérdezhetik majd tőlünk, ismerünk-e szép magyar verset, igazi magyar népdalt. Úgy vélem, nem valamánk szégyen. Mi sohasem lártanultuk az irodalmat, és van még bőségesen tennivalónk nemzetünk történelmének, kultúrájának a ismertetésében. A kék szavak feltűzése azt is jelenti számunkra, hogy méltóak akarunk lenni arra a követelményre, amit a Kalocsai Szent István gimnázium júniusi érettségi vizsgája állít elénk. Kérjük tanárainkat, szüleinket, segítsenek továbbra is a visszaszámlálandó napok alatt e szándékunk valóraváltására. Nagyon sok szép, vagy kevésbé szép emléket lehetne még elmondani a messzi kirándulásokról, diák életünk meg annyi felejthetetlen napjáról, de nekünk itt és most már a jövőre kell gondolni. Olyan időket élünk, amikor nagyon is érthető szüleink, tanáraink bennünket féltől a. Erre csak azt mondhatjuk, hogy bizakodásra és tettekre vagyunk ítélve. Talán annak a legendának a tanulságával válaszolhatunk, amit egy tanárunktól hallottam. Uralkodott valamikor régen Pannóniában a Longobárdok királya, Rád. A Tisza tájékán pedig a zavaró fejedelme volt az úr. Csörsz volt a fejedelem neve. Mint ahogy az illő volt már azon időben is, látogatást tett Csörsz vezér a Longobárd király udvarában, és igen megtetszett neki a király szépséges lenni. Oly szép volt a királylány, mint a legszebb eszme, amiről valaha is tanultunk. Hívták pedig a lánykát Deribát. Feleségül kérte Deribátot a Volt azonban Rád királynak egy kikötése. Építsen Csörsz vezér a Tiszától a Dunáig egy hatalmas folyót, és azon vigye haza a szép Deribátot. Legott hozzá is folyik a munkához a fejedelem minden szólna népével, volt az építés Kinnal, Keservel 20 éven keresztül, de csak nem alatt az összeget. Ifjúsága múltán aztán egyszer villámsúlytázava a fejedelmet, és azon nyomban a hajdan volt szépséges királylány Délibábbá változott, és nyári időben most is ott hagyom a messzi romaságon. Azt hiszem elég fényes a tanulság. Mi nem elérhetetlen Délibábokért akarunk tanulni, építeni, ifjúságunkat most is megvalósítható célokra szeretnék áldozni. Ha visszajövünk ide 2000 júniusában találkozóra, bizton remélem, elmondhatjuk majd, van másunk is, nem csak Délibáb. Köszönöm.
Örkény István, professzorok a bíróság előtt. Kaskakun Géza volt egyetemi tanár, és 16 bűntársa ügyében hirdetett ma ítéletet a budapesti bíróság. Az európai hírű professzor és bandája, kiváló fizikusok, nyelvészek, csillagászok, történészek, kibernetikusok, valamint Schleins Zsófia, 24 éves táncosnő, aki Lappaloma néven a Damaszkusz levő éjszakai mulató hastáncosnője, azzal a váddal kerültek a törvényszék elé, hogy Nagy Magyar Lexikon címen 2 kötetes, hazugságuktól hemzsegő művet írtak, szerkesztettek és terjesztettek, melynek minden címszava a valóságnak meg nem felelő agyszülemény, és csak az olvasó félrevezetésére szolgál. A védő védenceinek bűntelen előéletére, továbbá elismert tudományos munkásságára hivatkozott. Bizonyítani próbálta, hogy a szakmai tudás ilyen magas fokon már önmaga ellentétébe csaphatát. A bíróság azonban csak azt a mentő körülményt vette figyelembe, hogy a lexikonhamisítóknak a könyvkiadásából nem származott hasznuk. Az államügyész ezzel szemben a vádlottak műveltségét és tudományos érdemeit súlyosbító körülményben mondta fel. Ismertette a Nagy Magyar Lexikon néhány címszavát, majd szemelvényeket olvasott föl. A tárgyaláson résztvevő tudósok, írók és más közéleti személyek felháborodásuknak hangos, fújt kiáltásokkal adtak hangot. Néhány példát ezúton ismertetünk. Budapest, 2 millió lakos, 1776-ban Valero Antal szőlőmester alapította selyemgyár céljaira, mely később Gyűlt tervei alapján föl is épült a Valero utcában. A többi nem sikerült. Irodalom, Pécél határában egy mocsaras ribalegelő fölfakadó gyógyvíz. Jó hatása van emésztési és klimaxos zavarokra, prostatagyulladás ellen javallata képes. Nyúlszájúak szalmaszállal isszák, egészséges ember bőrkiütést kap tőle. Erkölcsi világkép, tömegsport. Mint a futballt 22-en játsszák. A nézők, néha 10 000-ek is, akikre a szabályok nem kötelezők, a játékosokat buzdítják. Magyarország rögeszme. 10 millió lakosa van. Újabb hírek szerint gyógyítható, bár úgy sokat veszít a bájából. Hegel, Georg Wilhelm Friedrich, 1770-től 1831-ig. Német bölcsészhallgató, több gyermek apja, Hegel Jánosok. Egyensúlyi zavarok következtében nem tudta hol van fönt és hol van lent, ezért fejéről a talpára kellett állítani. Színházi előadás, külföldön esti elfoglaltság, melyre magyar szó nincs is. Népszerű, kellemes művészi élmény, nálunk a fájdalommentes halálegylet. Lásd még eutanázia. Rázsód Mihály, 1897-1964. Sürgőn kihordó, aztán nyugdíjaztatásáig hivatalszolga. Nem csinált semmi különöset. Irodalmi ambíciói, mint ezt a róla írt monográfiák egyértelműen bizonyítják, sohasem voltak. Az országház kupola tervéből temették. A bíróság Kaskakun 8 vádlottásait egyenként másfél évi szabadságvesztésre ítélte. Schleins Zsófiát felmentette, mert hitelt érdemlően bizonyította, hogy nem tudta, milyen célra készült róla az az aktfölvétel, mely a Nagy Magyar Lexikonban kb. 75 címszó illusztrálására szolgál. Köztük Viktória angol királynő koronázása, Hammurapi törvénykönyve, Kossuth Lajos elássa a Szent Koronát, Hora és Floska, stb. Az ítélet nem jogerős. Az élet értelme. Ha sok cseresznyepaprikát madzagra fűzünk, abból lesz a paprika koszorú. Ha viszont nem fűzzük fel őket, nem lesz belőlük koszorú. Pedig a paprika ugyanannyi, épp oly piros, épp oly erős, de mégse koszorú. Csak a madzag tenné? Nem a madzag teszi. Az a madzag, mint tudjuk, mellékes harmadrangú valami. Hát akkor mi? Aki ezen elgondolkozik, és ügyel rá, hogy gondolatai ne kalandozzanak össze-vissza, hanem helyes irányban haladjanak, nagy igazságoknak illetve nyomán.
sokat tudok, de a végítéletet magam előtt látom. Az a nap, az az óra mezítelenségünkből magasztalása lesz. A sokaságban senki se keresi egymást. Az Atya, mint egy szálkát, visszaveszi a keresztet, és az angyalok, a mennyek állatai fölütik a világ utolsó napját. Akkor azt mondjuk, szeretlek. Azt mondjuk, nagyon szeretlek. És a hirtelen támadt küldetésben sírásunk még egyszer felszabadítja a tengert, mielőtt asztalhoz ülnénk. és a végső hőrzés között, a remény és a kétségbeesés között emeld föl arcodat. Az első bűnön túl és a bűnhődés előtt, az első vágyon túl és a lemondás előtt, a gyermekkoron túl és a férfikor előtt, és minden előtt, amiért élni érdemes, emeld föl arcodat. Lásd, megismerheted alapjáról a szarvasbikát és a dökkeseit. Mondd, mit érsz vele? Tudod, hány széma van a vízimilliómnak? Megmérheted a csillagok fényerejét. Mit érsz vele? Műszereid szabályosan jelzik tested hőmérsékletét és szívdobbanásaidat, de mit ér mindez, amikor a te emberi arcodat viselik a gonoszok? Nézd a hazugokat, szájukon édes mosoly, beszédük biztos és vesztelen, de piszkot hordanak ingük alatt. Nézd a kétszínűeket, a dekadens kupárokat, ahogy jelvényeiket és mosolyaikat cserélgetik, ahogy napjaikat beosztják. Ennyi és ennyi hajlongás, ez és ez jelvény és mosoly. Nézd a beteg állatokat, hogy sóvárognak egymás után. Előzölik a gondozatlan parkokat,
a gőzfürdőket, a nyilvános vizeldéket. Nézd a hülye frizurás trüffiket, a marketszolokat, a nemi őrülteket, az apolitikus szélhámosokat, a szélhámos politikusokat. Nézd a világ fekete színeit, és a harmadik évtized közepén a tudatlanság és a tudás között, az első sírás és a végső görgés között, a remény és a kétségbeesés között hozzátok kiáltott. Az első bűnön túl és a bűnbődés előtt, az első vágyon túl és a lemondás előtt, a gyermekkoron túl és a férfikor előtt, és minden előtt, amiért élni érdemes, hozzátok kiáltott. Ó, csak fölemelt ökötökön a fény, csak hevült arcotokon a cserzett film. Csak életetek szögletes biztonsága menthet meg minket. Én, ahogy látom nehéz ökötöket, amely tele van fröcskölve tulajdonbéretekkel, tetovált melleteket, ahol a szőrök és ábrák között ott van a háború beszédes nyoma, amelyet szégyenkezve takartok el az asszonyok tekintete elől, és ha látom homlokotok barátainak kilométereit, csak belétek fogózom, csak tirátok esküszöm, 20. század piramisai, testvéri tömegek. Évettél
fogalmunk sincs, mit akarnak tulajdonképpen. Mi vagyunk azok, akik rekednek a vizsgák előtt, és mi vagyunk azok, akik a vizsga után csak megintenek, ugyanaz semmiség. Mi vagyunk azok, akik versenyzőbe tanulnak, a dalszövegeket pedig kívülről fúrják. Mi vagyunk azok, akik csak moziba járnak, és mozi után órákat vitatkoznak arról, amit láttak. Mi vagyunk a tanárok némei, akik mindent kimondanak, ami a szívüket nyomja. Mi vagyunk azok, akik oly sűrűn elpirulnak, ha valami a szívüket megérinti. Mi vagyunk az ország jövője, remények. Nem akarunk remények maradni. Világvezetői, tudjátok, hogy nem lesz jövő, ha mi nem lövünk fel? Világvezetői, tudjátok, hogy nem lesz jövő, ha mi nem lövünk fel? Világvezetői, mondjátok, voltatok ti kamaszok? Világvezetői, mondjátok, voltatok ti kamaszok? Szereted a reggel? Amikor felszépődik az éjszaka, elmaszatolódnak az álmok, a léceken át bemászik a fény, beszivárognak a hangok. Felhúzzák a sorompót, és kigördül a nappal. Jó reggel! Vidáman ébredsz fel magadra? Vagy pokolgépi azt a pár dalról? Gyűlölt az ágyad? Visszaragadnál a pattangó balcákat? Álomízű a szád? Lógatod a lábad, és nézed a félpapucs horpatorrát a szobatósó sánta felől? Az idő feleség a térben. Az öntudat elemlámpája kigyullad. Feltörik a tojásfény, kipottyan belőle a reggel. Hello! Jó reggel! Szia! Van kinek köszönnöd? Visszaköszönnek? Hideg vízben mosaktól? Rád köccsen a józanság, a muszáj, a nahát kezdik elszántságot. Szereted a magányt? Vagy félsz tőle? Hogyan viseled el önmagadat, amikor tűzlárkában vagytok? Miért szereted? Az utcaforgalmát? A sokasás érettségét? A nyáj melegét? A közös kiköltözést? Képhátszorításra közt az elvegyülés arctalanságát? Az egyirányba mozdulás garanciáját? Mitől félsz? Még nem döpték beléd a kést, nem omlott rád a gerenda, nem hasadt szét alattad a föld. És mégis minden megtörtént. Már csak nem 21 század szennyítőlük lent. Már pontosan tudod, mi a halál, pedig senki sem változott. Beékelődsz a támfalak közé. Miért rejtőzöl? Ki üldözöl? A kiskola befogad, benyel, behabzsol. Folyosószag, merev szablóképek dátumozott időtlenségben. Az osztály mesterséges tenyészete, 8x10 méter. 3 sorban keskeny asztalok, mögöttük székek. 32 szék. Mindahánynak más a lába, háta, köpenye. Mindegyik más egyéniség. Csak a tanári asztal ugyanaz, óránként megújuló fejekkel. Sóskazöld tábla, azt a rücskös a krétakor alatt. Rákerüldik a gyerekkorod. Szivacsal letöltöd az éveket. A 7-es tisztelettel jelenti, az osztály minden eshetőségre készen áll. Mi most, 32-en itt együtt, ugyanannak a számlálónak a nevezői. Ugyanabban a koordinátorrendszerben, ugyanazokon a folyosókon, ugyanazokon a WC-ben. Ugyanannak az épületnek a fogságával és védelmével. Srácok és csajok, a megosztott kaja testvériességében, kommunális egymásra utaltságban, közös érdekképviseletben, etnikai rokonságban, a tanulófaj speciális ügyeinek azonosságában, én-te-ő összefonottságban. Együtt. És aztán, amikor kiütjük a falakat és kiszabadulunk, és 32 félét leszünk, és egymás köré és alá kerülünk, mert elkezdünk rétegeződni, beilleszkedni, integrálódni, szóródni, és a nagy közös röhögések belefulladnak a diplomatatáskába, az íróasztal fiókba, a gép hengerébe, a konténerekbe, a mikroprocessorokba, és megszűnnek a gyere már hülyeskedjünk egyet hátravágásra, amikor cuccok helyett öltönyöket hordunk, és már nem haverok, hanem generáció leszünk, kicsi vagy nagy, ahová besorolnak. Ez a felnőtt kor küszöbe. Nem túl magas, és elég hosszú a lábunk. Nem sokára be, és megérjük.
Te is feladod az elveidet, bevonulsz állampolgárra. De hiszen csak addig pofázhatsz, amíg közöttünk vagy. Itt lehet, itt érdemes. Itt hasra esünk előtted, mert jó fej van, mert a miénk vagy. És sosem fogunk feladni, és sosem szólunk ki a padból, és nem mondjuk rá, te nyíltan ügyedilik, mert a helyére tűnsz. Hová leszel? Átigazolsz a felnőttnek? Gürizel? Gyűjtöd a lóvét? Szidod a főnököt? És pakonvágod a könyvedet, mert pinaszról visszapopázod? Most még együtt. Ebben a langyos, kellemes osztálymelegben. Még kivehetőbb az irányulóval. Kapura járunk. Segítőszorra összehúzódunk és vitázódunk. Ritmusú a bejáraton kétekül. Olajszalunk van. Az iskolamesterek üt arcán félén és szorgos félén. Mi már nem sokáig leszünk tanulódunk télen. Felsőfokú tanulódunk vagyunk. Bennünket meg akarnak oldani, mint a lakásügy, vagy a gazdasági kérdés. Csak kérdések vannak válaszok helyett. Kérdéseink nekünk is vannak. Mi végre élünk a földön? Ki vesz meg egy elhasznált földgolyót? Ki lopja vissza a tüzet? Hova jut, aki honnan volt indul? Azt hiszik, nem tudsz semmit. Lógatod a lábad, köpsz az egészre. Ledöntöd a csajt, piálsz, narkozol. Te vagy az a nemzedék, amely elől lelegették a babért, és újat még nem hoztak köré. A mi tunyaságunk persze csak árca. A mi tunyaságunk persze csak árca. Átsorgunk és lődölgünk, meg nem mondjuk a trombita szót. Átsorgunk és lődölgünk, mert nem halljuk a trombita szót. Ha hallanánk, nyeregbe szállnánk. Ha hallanánk, nyeregbe szállnánk. Végigügetnénk a síkságon. Végigügetnénk a síkságon. Lerombolnánk a bászkit. Lerombolnánk a bászkit. És bevennénk a téli palotát. És bevennénk a téli palotát. Mi is meg akarunk forgatni a világot. De nem kapunk szerszámolókát. Mi étszet kapunk. És előjárunk az öngyilkossággal, és aluljárunk az aluljáróban. De nem robbantunk, nem rabolunk fel embertársainkat, és nem tisztulunk el húszainkat. Mi messiásra várunk. Mi messiásra várunk. Aki kopott partnerünkbe bújik. Aki kopott partnerünkbe bújik. Megváltja nekünk a világot. Megváltja nekünk a világot. És keresztül viszi. És keresztül viszi. Hogy ne vigyék keresztre. Hogy ne vigyék keresztre. Lehet, hogy így jár már közöttünk. Lehet, hogy így jár már közöttünk. De a megváltók haláluk után születnek. De a megváltók haláluk után születnek. Az új századot fiaink nyitják majd. Persze, ha megnyílik határidőre, és a fiaink nem félnek megszületni. Addig ebben a találatolt 20. században élünk, tisztogatjuk nekik a pályát, összesöpörjük a hulladékot, a széttaposott tökmakélyakat, lenyakatott sörös üvegeket és érvényét vesztett meneteket. Itt élünk ebben a körmerékben, amit ránk adtak a lelépők, egy filmzsarolja közösségben, mely ha nem lenne, zavartában születve. A szülők szabályozták, konfekciót. Szédiasztánot viselnek, másodára. A te apád is hajszol, a te anyád is hisztis, a te szüleid is simára gyalognának, a te szüleid is réberek és beilleszkedő. Szülői munkaközösségben funkcionálnak. Kikirincselik, kiguberálják, kitelefonálják a továbbis. A te szüleid is fáradtanak alól, fáradtak jötted és fáradtak hozzá. Ha megmakacsolod magad, pszichológushoz visznek, aki lerajzoltatja veled az egymásban fáradt családot. A csalódot, a megcsalt családot. Te előnyös helyzetű tanuló vagy? Elég magadszónak a szákozni akarsz? A te anyád tud verset elemezni? A te apád érti a halmaz elméletet? Ha betörnél, vagy bottal csinálnál, lenne ennyitől körülményed? Mi a fenét akarsz? Tudsz jobban, mint amit ők akarnak. Mi nem léphetünk ki a szülők szövetségi rendszeréből. A realitásokkal és a biológiai adottságokkal számolni kell. Mi anyákat szentnek és gyönyörűnek akarnánk látni. Apákat bölcsnek és erősnek, de már nem bújunk hozzájuk, ha rosszat álmodunk. Nem rajzolunk piros szívet anyák napjára. Nem ülünk le sakkozni apánkkal, mert már mi adnánk neki matot. De a kislány arcán anyák mosolyát keressük, és apák módján verjük le a hangot a magától. A szülők genetikai láncát hordozzuk, mint békjót, és mint féltekarizmát.
Néha ülsz és kifelé bámulsz. A semmi kötpontjait nézed. Az órák múlnak, a rágnak. Egyenletesen csöpögnek a szavak, felfoghatatlanul. Valaki nyitja és tudja a száját. Erőlködik. Hallgatva, semmit sem hallasz, babrász, firkálsz, matadsz, fenntartod magad. A padból kilóg egy félvajas kenyér. A falon az ábrát elereszti a ragasztó. 1 másodperc, 60 percből áll. A csengőszó elévő feltételes reflexeitbe felrezeg az ütőelemben. És otthon, ha ledőlsz a kinőtt heverőre, és semmit teszel, mert zsibbad vagy tetőtől bokáig, mert fárasztó felelni arról, mi volt az iskolában. A képtelen kérdések mindig fárasztóak. Az iskolában minden nap iskola van. A rendkívüliségek csak belülről érzékelhetők. A viccek és benyögések lefordíthatatlanok. Az eseményeket nem lehet hazahozni. Amik ott történnek, ott érvényesek. Felnőttesen és tudományosan. De hát mi a szerelem? A szervezet elementális ereje, amelyre nincs licenc, nincs know-how, nincs doktrina, nincs bölcselet, nincs párzási kódex, nincs jogosítvány, nincs diploma. Vegetatív forradalom. Megbillennek az arányok. Átrendező. Ő lesz a fog, ki mindent magában ül. Ütsz tőle. Egy szó letaszít, egy szó felemel. Minden neki történik. Minden belé ködik, minden átható rajta, minden egy nyomot hagy. Belé költözik, kisajátít, rendelkezik veled, pedig nem csinál semmit, csupán létezik. Túláradóan van, bekerít, befog, elhatalmasodik rajtad. Megtelsz vele, leroskadsz tőle, magad vagy a többletével. Szükségünk van az állatokra. Partnerviszonyban vagyunk. Mi civilizáljuk őket, ők humanizálnak bennünket. Mi elmondjuk a hölcsőnek a matek leckét, a teknősnek a biológiát, a papagájnak a rendőrviccet, ők visszaadják a paradicsomot, a Galapagos-szigeteket és a természeti folytonosságot. Macskánk, amelyet egy lomtár mélyéről hoztunk felvilágra, talán szívesen ragadozna, de többre becsül bennünket az egereknél. Szitált akváriumokra piszkít, ügyintéz. Vázák között szülőn és vérszomját legyen felöltje. Macskánkat kiviteltük, emancipáltuk. Őserényeit szőrével levedli, de csirkemájat és vitaminkus érzelmeket kap. Feltehetően elégedett a cserével, ezért dorongol. De legjobban a kóborkutyákat szeretjük. Mi mentjük meg őket attól a társadalomtól, amelybe felszabadulják. A kóborkutyák hozzám őrkölődnek, szemükbe hála, rémület és halálom. Követnek, majd elhagynak bennünket. Ám a hűséget is kiverhetnek. A kutyákat kilőtték és diszkvalifikálták. Egy farizeus társadalom, amely előtt melengedik, majd kielőttalja oda a részüket. A kutyák üszítenek, nem értik a törvényt, a vérdíjat, a befogadás helyetti befogásokat, a kitoloncolás, kilövéseket. Megszagolnak bennünket, megszagolják a bizonyainkat, majd félénken elúzatnak. Megáltalkodottak, gazdálkodnak. Amíg gyerekek vagyunk, nem szabad egymás játékait ellenőrizni. Nem szabad megrúgnunk a Gyurikát, mert az fáj neki. 20 év múlva már nem fáj a Gyurikának. A szabályok csak torzít, érvényesek. Mint halálig nem kell jónak lenni, elég a nagy jóságuk. A jóságuk nem iktatják, nem regisztrálják, nem váltják a kívüliskolták. Neked képet mutatnak. Fényképet, életképet, torszképet.
látképet, példaképet, ábránképet. És a te képeid, a te képlékeny képeid és elképesztő képtelenségeid, vagy a minden képzetet fölülmúló képességeid. Mire vagy képes? Milyen képet festesz, ha a tükörben nézel, a mások szemébe nézel, a mások néznek a te szemedbe? Milyen képet látsz? Elképedsz? Jelképet hordasz? Jelben győzni fogsz? Mit képvisel a te jelképed? Nincsenek funkcionális képzavaraid? Mit képzelsz magadról? Ez nem a szemlélődés kérdés. Mi nem nézegetjük a bűnszálak növését, a hangyák titkolkodását, a falevelek érhálózatát, a csigaházak tekervényeit. Nem leskelődünk a természet öltözése és vetkezésekor. A természetet belakjuk és megemésztjük. A természetet üzemeltetjük, a természetet állami tulajdonba vesszük. Mi nem érünk rá belefeledkezni. Várjuk a nagy ügyös életet, amelyek fennkörten fenyegetőznek, amikor kibalagunk az aladásból. Nem építünk sem légvárakat. Felelősséget a nagy és pénzhiány miatt bizonytalan ideig nem vállalunk. A világ rajtunk kívül fog történni. Részt veszünk a fedőnevű hadgyakorlaton, vezényszor át és visszafordulunk. Alkatrészeink nem hő és fagyárok. De kitartunk, ha nincs történelmi üzemzavar, és rendelkezésre használnak bennünket. Gondolsz a következő nemzedékre? A fiadra, a fiad fiára. Hol helyezkedsz el a múlt és jövő könyök hajlatában? Fönt vagy lent van a jövőd fekete doboza. Sorsodat betáplálták a számítógépbe. Önmagad szerkezetét csak te kezelheted. A használati jog és a bérleti díj a tiéd. Tömény, kovásztalan így. A gyermekkor sötét erdejéből kiszögdösnek a táncos marucskák. Gyerek szívedben ott kalapál a szél. A nagy erdőben egyedül bolyogsz, és megindulsz a tündérhang után. Fekszel az ágyon, fejed a párnába hullod, csücskéből kikandikál a fold. Dümmög a magnó, kattan a kazetta, fordul az orsó, elasztó két szám, a fiú és férfi között. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer elmúlnak a színes éjszakák, egyszer véget ér az álom, egyszer véget ér a nyár. Ami elmúlt, soha nem jön vissza már. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer nélkülünk megy a dolog tovább. És az állomáson állom, ahol mint ezekünk el, de a búcsú csak pár ember figyel. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer elmúlt a színes éjszakák. Sajnos véget ér az álom, sajnos véget ér a nyár, de a szívünk addig új csodára vár. Ezért megjünk az újból, mert az új hoztam nekünk, talán abban az utolsó remény. Kedves vendégeink, 20 perc technikai szünet után a negyedik osztályosok tárgyalmutatója következik.
tanárainkat, hogy táncoljanak velünk lassú és tisztelten. Köszönjük Vajon a szektának hol fogjuk járni?